Vonicide! Ma Sziasztok! egy chorizo paradicsom omletet fogunk főzni. Így van, bio tojásokból fogjuk Na készíteni. de mik is a hozzávalók, azokat most mutatjuk. Így van. Szóval kell chorizo, Ez egy portugál kolbász, illetve spanyolok is készítik. na de ezt most Portugálból hoztuk. Egy paradicsom, hagyma, Zöld hagyma, petrezselyem. és tojás. Én úgy tudom, hogy 2-3 tojás kell. Egy főre számítva. Igen. Mit akkor? Ha akarjátok ettől a speciális töltött gombától a receptet, akkor írjatok nekünk egy kommentet, és fontos, hagyjatok egy lájkot, és aztán eláruljuk nektek. Annyit mondunk, hogy vegán. Betesszük a olívaolajat, mert ugyebár kell. A paradicsomot karikára vágjuk, és amennyire lehet eltávolítjuk a magját belőle majd a végén, de nem muszáj, akár rajta is hagyhatjuk. Hát ugye beletettük a olívaolajat, és azon a kolbászt, ugyanis a chorizót megsütjük. Hozzátesszük a paradicsomot, és egy kicsit petrezselyem. Az nagyon segít a íznek. Ez nagyon finom. Aztán hagyjuk egy kicsit együtt pirulni őket, kicsi hagyma hozzá, és szépen még hagyjuk ezt. Beletesszük a tojást. Egy kicsit megforgatjuk. Oké. És megkóstoljuk a chorizo paradicsom omlettet. Megkóstoljuk a művünket. Igen, megkóstoljuk a művünket. Kiszedünk egy kicsit. Így. Tessék. Köszi. Nézzük. Wow! Ez már nagyon És jó. mindenkinek jó étvágyat Jó kívánok. étvágyat! Nézzük meg. Bizony. Nem tudom, előtte, amikor megkóstoltuk a chorizót, ott más íze volt, mint így, amikor itt most. Még el van készítve, meglassult Igen. le. Szóval így nekem jobban néztük. Nekem is. Ha ti főztétek velünk, írjátok egy kommentet, hogy milyen volt, adjatok pontot, írjátok azt is a kommentbe, hagyjatok egy lájkot, ha jó volt a videó és a kaja. És találkozunk legközelebb. Legközelebb. Vonicide! Boni.